Sziasztok, én Dobai Attila vagyok, ez pedig itt a Tejmadár Sztori következő epizódja, és a mai vendégem egy nagyon különleges vendég lesz, ugyanis a pult mögül lépett ki ide a kamerák elé Holló Viktória stábtag, aki egy éve a #Tejmadár Team tagja. Szia, Viki! Szia! Nagy szeretettel köszöntelek! Ó, köszönöm, hogy köszöntesz, nagy szeretettel! Hogy érzed magad itt korán reggel nálunk? Hát amúgy elég izgulok, még sose csináltam ilyet, de amúgy izgatott vagyok inkább, komolyan. Pedig a TikTok csatornán azért elég gyakran lehet téged látni, és ott nem azt látom, hogy izgulsz. Hát ott elég gyakran lehet velem találkozni, ha bár amúgy jobban örülnék, hogyha a többiek lennének inkább rajta, mint én. De azért ott 6 milliószor felveszünk egy dolgot, úgyhogy igazából... Ezt is felvehetjük 6 milliószor, Jó. de nem fogjuk. Jó. Na figyelj, miért pont a tejmadár? Mi volt az a szempont, ami felkeltette a te érdeklődésedet, vagy figyelmedet, amikor jelentkeztél? Mikor jelentkeztél, miért jelentkeztél, és hol futottál bele ebbe a hirdetésbe? Hát igazából ez elég, hát nem tudom, hogy annyira vicces sztori, de amúgy szerintem az. Lakótársammal sétáltunk a West Endbe, és én akkor úgy volt, hogy hát egy hónapig voltam egyetemista, és utána így úgy döntöttem, hogy viszontlátásra, és ugye munkát kellett keresnem, és a lakótársam kitalálta, hogy hát a West Endbe szeretne piercinget csináltatni, mondom, jó, menjünk a West Endbe. És sétálunk, és láttam, hogy így ki van írva óriási betűkkel, hogy pultos keresünk. Mondom, úristen, de jó, már világéletemben vendéglátóztam, úgyhogy bementem, találkoztam Nagy Zsófiával, az üzletvezetőnkkel, innen is puszilom, és leült velem, és akkor megbeszéltük, hogy mik a feltételek, és akkor így azt mondtam, hogy ez így jó, úgyhogy jöttem. És a Sárától én azt hallottam, hogy itt az üzletben elég különleges módon választják ki az új kollégákat. Egyébként arról nekem nem mesélt semmit, hogy mi ez a folyamat. Mesélsz nekünk picit erről, hogy mi itt a kiválasztásnak a folyamata? Hát igazából amúgy ez így hivatalosan úgy néz ki, hogy ugye mi is bele tudunk szólni abba, hogy kik jönnek ide hozzánk. Aha. Tehát, hogy így a pulton belül ki vagyunk kérdezve, meg vagyunk kérdezve, hogy tudunk-e együtt dolgozni ezzel az adott személlyel, vagy hogy így mennyire működik a kémia, és ha működik, akkor nyilván felvesszük az embereket. De ez ilyen kicsit ilyen kiközösítően hangzik, de igazából amúgy meg szerintem így érdemes dolgozni, mert most ha valaki olyant veszünk fel, aki nem alkalmas, vagy nem tudok vele együtt dolgozni, akkor nyilván ez nem olyan jó, meg nem eredményes, szóval így ez van nálunk. Igen, tulajdonképpen. Ez egyébként abszolút kifele is látszik, már akárhányszor jövök ide hozzátok az Etelébe, vagy a West Endben található üzletetekben, mindig azt látom, hogy egy ilyen igazi, tök jó csapat van, és csapatmunka zajlik pulton belül is. Akkor igen, ezért abszolút. fontos, hogy csapatban tudjatok együtt dolgozni. Igen. Meg a másik dolog, amit hallottam, hogy itt mindenki kap egy becenevet, amikor ide jön? Igen, és ennek általában vagy én vagyok az adója, mármint, hogy aki kitalálja, vagy még hát így kb. Mindenki kitalál mindenkinek becenevet. Van egy csoport, egy külön csoport, egy pultos csoportunk is van, meg egy nagyon sok csoport, rengeteg csoportunk van Messengeren, mert így konkrétan nem tudom követni, hogy ki melyikbe ír, meg néha én is tök rossz csoportba írom le, hogy mi kell, és akkor ott így beállítottunk ilyen kis beceneveket, meg így alapjáraton olyanokat szoktunk egymásnak adni, ami a legjellemzőbb így a másikra. Hát például Levinek, aki majd a következő interjúban lesz, neki az a beceneve, hogy Flirtmeister, mert hogy mindenkivel képes flörtölni, de hogy így a 60 éves nénitől elkezdve az ilyen bárki, tehát hogy konkrétan mindenkivel lehet flörtölni. Úgyhogy így és neked mi a beceneved? Én vagyok Victorious Prime 2000. És miért kaptad ezt a becenevet? Ez ilyen, tudod, mit tudom én, Transformers, és aha. Akkor vagyok konyhán is, vagyok pultba is, és akkor ilyen Transformers, és így, nem tudom, ez lett a nevem. Most már lassan több mint egy éve, azt mondtad, több mint egy éve vagy a Tejmadár Team tagja. Mi az eddigi legkedvesebb emléked innen? Hát így igazából amúgy nagyon sok minden, mert amúgy nagyon sok közös ilyen ivászatot szoktunk rendezni, meg így el szoktunk... Kávé, ivászatot, természetesen kávé, limonádé, kávé és kóla, nyilván. Szóval, és abból is csak a zéró. Persze, igen. És hát így azok így leginkább, mert így ott olyan estéket szoktunk így csinálni, hogy így nagyon komolyak szoktak belőle kijönni. Viszont így a legkedvencebb, nincs ilyen szó, nem baj, élményem. Itt van. Az, hogy egyszer beázott a West End tejmadár, de ilyen nagyon komolyan. És hát így annyit látok, éppen kasszánál állok, fizetetném a vendéget, tartom neki a terminált, hogy lehet érinteni.
annyit látok, hogy mint valami ilyen zuhanykapu, így a bejáratnál, így ömlik le a víz, de konkrétan egy csuromvíz, így ömlik le minden. Nézek Danira, Dani néz rám, ő rohan be a raktárba, egyből a kis dugaszokat ott hárítja elfele, hogy ne legyen áramszünet, meg mit tudom én. Felrohantunk, megnéztük, a madártejgép lengette az összes vizet, és beázott az egész, folyt le a lépcsőn, lefele mindenhová, tiszta víz volt minden. Lezártuk az egész épületet, mindenkit kiküldtünk, hogy hát sajnáljuk, de így zuhany van, úgyhogy legyetek kedvesek kifáradni, mert nem tudunk kiszolgálni. Lecsapta az áramot, mit tudom én, és így be vagyunk zárva minden, és egyszer csak így jön Sára, mindenki megállt, hogy úristen, Jézusom, mit fogunk neki mondani, mi történt, nem tudom, Sára így néz ránk, és röhög. Mondom, én ezt nem hiszem el. Azt hittem, ki fog akadni, vagy valami, vagy hogy úristen, oldjuk meg azonnal, nem. Ott áll és röhög, mert Dani úgy nézett ki, mint aki most jött volna ki egy zuhanyból. Én meg így álltam így a felmosókkal, meg így a vödrökkel, így 3 ilyen csurgó fogtad a vizet alatt így állok, és így várom, hogy jöjjön a víz, szóval így, amúgy ez vicces volt. Utána ki tudtuk takarítani a raktárat, szóval így hasznosak is voltunk amúgy. Reméljük, hogy többször ez nem fog előfordulni. Igen. Az biztos, hogy nagyon sok terméketek van, és nagyon sokféle variáció, tejmadárból, ségből, mindenből. Igen, Neked igen. van kedvenc terméked, amit bármikor, bármilyen mennyiségben meg tudsz inni, enni? Hát amúgy a pisztáciás tekercs, ez nagyon finom. Van most? Van, majd mentek el neked egyet. Az nagyon finom, de amúgy, hát nem tudom, én csak kávézni szoktam. Így ezeket a ségeket annyira nem szeretem, nekem az cukros. És kávéból sima. Hát ilyen naptejes, kókuszszirupos. Aha, ez egy kicsit azért különleges. Igen, hát nyilván azért, hogyha ma itt vagyok, akkor nyomkodok bele kis szirupokat, meg minden, úgyhogy... És hogyha jól tudom, akkor szoktatok együtt karácsonyozni is. Igen. És tavaly is együtt karácsonyoztatok, volt ajándékozás, sírás, rívás, hogy zajlott ez az egész? Hát szoktak lenni ilyen kisebb meetingeink, így havonta, 2 havonta, és ott mindig így összegyűlünk, és akkor megbeszéljük ezeket a dolgokat, és akkor most így karácsonykor is volt egy ilyen húzás, hogy akkor húztunk embereket, és olyan aranyos volt mindenki így, hát így személyesen így nyilatkozott így a másikról, hogy mit szeret a másikba, és hogy ki kellett itt találni, hogy kit húzott a másik személy, és így tök jó volt, mert így ilyen kis belsőséges volt, így mindenki sírt, meg nem tudom, mentek a nagy ölelkezések, szóval így nagyon kedves volt az egész. Én Zsófit húztam. És mit kapott tőled? Egy ilyen főnök bögréjét, meg egy ilyen főnök igazoló kártyát kapott tőlem, hogy ő itt a főnök, ugyebár. Meg hát ilyen kis apróságokat még kapott pluszban, szóval így ilyen aranyos volt, meg kedves az egész esemény. Viki, nagyon-nagyon szépen köszönöm, és nagyon Köszönöm. remélem, hogy sokáig fogod még színesíteni a Tejmadár Team csapatot. Hát remélem én is. Köszönjük, hogy Köszönöm. itt voltál. Ti pedig nem menjetek sehova, mert érkezik még egy vendégem, úgyhogy addig igyatok egy kávét.